Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit, mi megebédeltünk és megjött a jó kis délutáni idő. Ugyanúgy 13 fok van. Annyi változott, hogy most már nem Csabi néni van, mert nem a térdén van, hanem felvette a nagykabátját. Egyre szebb vagy. Őszintén szólva. Köszönöm. Azért milyen jó, hogy ezek a nyári adások lesznek. Igyekszem. Nem tudom, most már lehet, hogy szeptember van, tehát már a nyár elmúlt, de azért ennyire hideg, hogy tud lenni szeptemberben. A mai adásban lesz velünk egy Mini Cooper S, és lesz velünk egy Szöcske néven futó offroad jármű, amely nektek jobb, nekünk bal oldalon látható, majd idővel megtudjuk, hogy pontosan mit kell róla tudni, és természetesen, ahogy a versenyautóknál szokás, majd a tulaj is fog vele menni. Már is kezdünk! Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Első körben a Minivel kezdünk, amely őszintén szóval reggel óta itt van. Nektek mondjuk 2,5 hónapja itt van, úgy mondanám. Voltak vele ilyen hullámvölgyek, de most úgy tűnik, hogy beálltak vele a szedbe, tehát mintha akarna működni. Igen, a Racebox halt be benne, de azt kikötötték, és most ugye szériában egyből működik. És igen, ez annól még a Clio Sportnak lett volna a társa, ha emlékeztek még arra az adásra. Ma mi se. Igen. Hát az 7 héttel ezelőtt. 7 héttel ezelőtt. Igen. De az a jó, hogy legalább megoldódott a probléma. Ugye volt már pár ilyen autó, ami eljött és soha nem ment. Vagy már útközben idefele elromlott. De volt olyan is, ami itt ment tönkre. Így most de már, hogy a múltkor ugye 800. autó volt, pont az Alpine, ugye most elmondhatjuk a 800, az inkább 820 lett volna, mert valamilyen hiba jelenségek okán valakik éppen nem tudtak menni. Igen, és akkor ez pedig egy ilyen pályanapozós kis Mini Cooper S, ugye ez még a kompresszoros, itt a kompresszor tárcsán, és módosítottak, meg ugye a Racebox is volt benne, de most szériába fog menni. A futóművében egyben krúgók vannak, azt hiszem is gátlók. És egész jó minőségű Pilot Sport 4? Igen, meg ugye a széria fék, de egy más betétet használnak, úgyhogy én azt gondolom, hogy egy jó pofa kis autó, kiderül majd, hogy mire lesz. A mai modern világban már eljutottunk odáig, hogy ez lehetne a mostani fiataloknak az ilyen első komolyabb játszós autója, vagy azért ez még drága, ahhoz még ez az első verzió is? Nem, szerintem ez a drága, ez mindig egy eléggé szubjektív dolog, hogy kinek mi a drága, de azt gondolom, hogy azért ez az első generáció, ez megfizethetőbb árban van azért nyilván. Élményautónak élményautó, hozzátéve, hogy azért karban kell tartani, tehát hogy azért egy ilyen idős autónál, meg ezeknél a miniknél is azért az fontos, hogy megfelelő alkatrészeket megfelelő időközönként cserélt, úgyhogy nem olcsó azért. Van egy ismerősöm, akinek volt ilyenje, és akkor meggyőzték, hogy vegyen az egyel későbbit, ugye az 1.6 turbót, a legendás 1.6 turbót, és mondták neki, hogy azért hordozgatta a szervizbe ezt is, de semmi komolyjal. És mondták neki, hogy vegyen egy újat, mert hát azt megoldódik a megbízhatás, azt mondta, hogy izé oldódott meg. Az nem hordja, az ott van. Igen, én visszasírta, azt hiszem úgy volt, hogy 1 hónap ment vele, 2 hónap szervizbe, 1 hónap ment vele. Ebből volt az első Mini Challenge-es autó. Te olyannal mentél, vagy már az újabban? Én már turbóval mentem. Én ilyennel mentem. Mi is üzemeltettünk ilyen Mini Challenge-es autót, meg azzal oktattam is, meg minden, az nagyon-nagyon jó autó volt. Úgyhogy ez még egy tök jó generáció, aztán a 2-vel ezutáni szerintem, ami megint jó, az a köztes turbós, az olyan, ha valaki szeret szerelgetni esetleg, vagy... Meg a sok van, disznóhéj, vagy... Igen, dióhéj. Dióhéjnak, hogy disznóhéj. Dióhéj. Az ebédben meg. Kajakómában vagyok, bocsánat. Játszátok le, hogy ki kezd a Minivel, és lehet menni melegíteni. Annyira fáztok, hogy a kezüket nem veszik elő tényleg. János? Kezdek én.
Rengeteg mini járt már nálunk, és a vezetési élmény miatt általában szerettük is őket, de ha igazi gokártos élményre vágyunk, akkor csak a 3-ajtós Cooper S vagy a John Cooper Works verzió jöhet szóba. Az alábbi példány az újkori minik közül az első generációból származik, de azok közül a legutolsók egyike, hiszen 2006-os évjáratú. Ez abból is látszik, hogy az 1,6 literes kompresszoros motorja már nem a kezdeti 163 lóerőre képes, hanem ez már a facelift utáni 170-et is tudja. A 6 fokozatú manuális váltóját a Getrack szállította, sőt, ebben már az áttételek is módosítva lettek egy 2004-es modell frissítéssel. Természetesen ezt is tuningolták, de szerencsére nem ész nélkül. Változott a kompresszor, a főtengely szíjtárcsa, és szerencsére a futómű is Bilstein B6 gátlókat kapott. Érdekes, hogy a fékben csak egy másik, magas széntartalmú tárcsára szavazott az új tulaj, nem nyúlt jobban hozzá. Szerencsére a gumiválasztás is egészen jónak tűnik, hiszen Michelin Pilot Sport 4 abroncsok vannak a kocsin. További pozitívum még a mindössze 1100 kg-os tömeg, ugyanakkor ebben ugye gyárilag nincsen önzáró diffi, ami ilyen szűk pályán bizony jól jönne. Ez az autó azonban, mint a legtöbb mini, egy szerelem projekt, a gokártos érzés majd mindenért kárpótol bennünket. Halljuk! Mondd el, hogy nem fáztam itt még ennyire, de ez nem igaz, mert volt, amikor szilveszteri adást forgattunk, akkor például hidegebb volt. Igen, akkor fáztunk talán akkor jobban. Fáztunk, de ez igen. már a második helyen áll azért. Igen, azért toplistás. Na, nem jutunk el szilveszterig? Nem. Hát, nagyon messze lesz még a Field szilveszter sajnos. Itt még nyár vége van, haver. Hangulatban simán lehetne. Igen. Tényleg ez ilyen olasz melós. Ez abszolút. Na, ha van itt akarat. Ugye ez is még könnyű volt, azért igen. Az ne felejtsük el. Valamikor elgondolkoztam ilyen ez is automatán. Azért az 58 az igazából az a Clio sportos. Hát nem véletlen. Ugye? Igen, mert hogy lóerőben mert is hogy ott vagyunk, igen. Igen. Ezért akartuk az ellen, vagy hát ugye ja, a tényleg, párba, lett volna tudod? Igazabban, jó van. Rakom össze a kockákat, jó van. Ez kávé. Hát, lehet, hogy egy dupla jó lesne. Ezekben sper nem volt, ugye? Úgy hallom, nem. 96, azzal viszont nincs baja. Tudod, itt olyan teszt kéne még, hogy akkor telerakva aranyrudakkal mit megy. Ilyen olasz meló feeling. De azon azért alakítottak annól. Egy icipicit. Igen. Hogy lejöjjön a lépcsőn. Is. Meg fölmenjen a víztározón, meg a mindenen, igen. Kicsit későn tud kigyorsítani, nem? Igen, nagyon. Na hát a korábban lediktált 4 millió időhöz képest megnézzük, hogy hova lesz ez most elég. Az első kör ideje 51,949, az összidő 1 perc 37,424. Azért ennél jócskán vannak jobbak, tehát hogy amikor már megakadtunk, tehát még a villany is 51,300, és ez az Altonen meg ez a 51,5, ez meg 51,9. És a Swift, az meg Sport. Keresem neked, de ha jól emlékszem 52,0 lett a vége. Hát akkor teljesen ott van. De nem vagyok benne biztos, azért ezt még ne hidd el nekem. Nem, utána lement 51,691-be. Aha. Úgyhogy ezen tessék faragni. 51,949, és miután folyamatosan nem ahhoz hasonlítjuk, hanem a 200 héttel ezelőtti Clio Sporthoz, az 51,691, tehát annál azért 3 tizeddel lassabb. Mini Cooperekből nagyon-nagyon sok van nála gyorsabb, 51,5-ben, 50-ben, 49-ben is. Mi volt az élmény?
Hát egyrészt nem tapad, ott hátul most csepeget rendesen, tehát hogy kettő meg, hogy nincs benne sper, és annyira erős, hogy folyamatosan eldifferált. Kicsit ilyen annó sokat emlegetett piros autó élményem volt benne, hogy csak ugye az, hogy ugye letiltott, ez meg ugye elkapott. Tehát, hogy lehet, hogy érdemesebb 3-asba menni vele végig, és inkább ne legyen ereje a kanyarban, mert itt 2-es, rajt után is hallottam, hogy egész 3-asig elváltott. Igen. Tehát, hogy forog alatt a kerék. Itt is ugye, itt már kigyorsítottam, ilyen egyensúlyozás 2-ben. Azt mondtam is, hogy olyan nehezen gyorsítasz ki. Hát azért, mert hogyha amint picit nagyobb gázt adsz, már pörög alatt a kerék. Csak ha egyenesen áll, akkor tapad vissza. Csavikám, hát akkor melegítsél te is egyet. Egy réteget leveszel a versenyzéshez. Egyet le. Ahogy így levetközik, nem jut más eszembe, mint a Dumb és Dumberbe. Mindvégig voltál egy tartalék kesztyű? Jaj. Azért az fura nekem, hogy a Clio 3/10-del tud gyorsabb lenni. Mondom, ez erősebb, de cserében nem tapad úgy. Aha. Hát a Clio ugye a semi-slickkel volt. Mondjuk azt ne felejtsük el, igen, a semi-slickkel volt, igen. Egyébként az milyen jó kis autó, az a Mini. Emlékszem annó, még a mostani nejem, ugye te is ismered. Mostani nejedet? Még egyetemre járt, és értük mentem valami csoporttárséval, és akkor mindenki oda volt meg vissza, hogy milyen menő pasia van, hogy már ilyen Mini Cooperessel jár. Mindenki azt hitt, az én autóm, közben csak tesztautó volt. És oda voltak meg vissza. Tiéd 58 volt, az övé 59 gyorsulás. Nem volt rossz egyébként. Rolandot készül ezzel a maratonra. Hát, egyenletben tök jól megy. Nekem a kanyarban sincs egyébként problémám azzal, hogy... Nagyon sokat csúszkáltam, főleg ott hátul, ahogy csöpögött. Ott is olyan volt, mintha a második körben kicsit jobb lett volna. Az elsőben meg nem. Lehet, hogy kuminimésében sem volt még. Le tudod, hogy forog alatt. Igen. Igen, azért a sper ebből eléggé hiányzik. Ahogy elkerülöd a kanyart harmadikba, és már elkezd forogni a kerék. Gyakorlatilag túl erős. Lássuk, tudott-e javítani. Na. Kör ideje 51,001 ezred, a teljes idő 1 perc 36,034 ezred. Ő nyert mindenhol, és egy körön 8 tizedet tudott javítani, ami azért sokat számít, mert így már jócskán meg tud fogni különböző korábbi Coopereket, mint az Altona Edition, meg Cooperes, azért ez sokat számított. Közel 9 tizedet gyorsultál, 51.001, és így azért az 51 feles, meg 51.2-es, meg ilyen értékű Coopereket azért megfogdostad, úgyhogy ez már egy jóval jobb eredmény, természetesen a két kör is a tied. Egyébként ilyen 2012-es Camaro, MX-5 ND, Kodiaq RS, GTE 7-es Golf, ilyenek környékén van a teljes listában. Milyen volt a kör, mert alapvetően a tempó értékeid azok nem voltak eszeveszetül mások, mint Janié. Aha, hát nem nagyon tud szerintem más lenni, igen. Próbáltam gurítani, amennyire lehet, ugye, amit Jani mondott, hogy
elpörög, és ugye a felvezető körbe éreztem is, hogy de 3-asba is egyébként nyomatékba, úgyhogy szinte tök mindegy, hogy miért, és én nagyon finoman próbáltam adagolni, de tényleg ez egy ilyen penge-élen táncolás szinte. Egyébként futóműben meg mindenben tök jó, meg úgy egybe van, csak valahogy ez a tapadás hiány, ez olyan érdekes. A telemetriába belenézve Janinak 110 meg 112 a max tempója, és egyébként 1.23-as oldalgyorsulása van, ami összességében azt gondolom, hogy egész vállalható. A tied viszont 112 és 112 mind a kétszer, és ugyanúgy 1.25-1.28, egy picivel talán jobb a kanyarodásod, de igazániból az értékek nem különböznek eszeveszett módon. Ahhoz képest meg egész markánsnak tűnik az az előny, amit össze tudtál szedni egy körön. Érdekes, majd részleteiben biztos kiderül, hogy hol vagy mi volt a különbség. Az 51-0-val már nincs bajom. Nem, az jó. Egyébként jó vezetni, úgy azon kívül, hogy nem jön ki a kanyarból, így erőből, de úgy futó, tényleg a váltó is olyan precíz. Sper azért sokat dobna rajta. Hát az sokat dobna. Csak ne rángassa a kormány, mert ha túl erős, akkor meg az lesz a baj. De nagyon kellemes. Akkor egy pici szünet, és jövünk vissza majd vele. Han és Brian autója mellett rengeteg kulisszatitok és elmebeteg Verda a csatornán egyenesen Japánból. Szétadom a csávót, hogy makoscipőbe és öltönybe egy ilyen autóval kijött. A kipufogót még ki tudták egyenesíteni. De hát ezt kapta. Na, így van. Közel 30 rész arról, hogy a Szigetországban gyakorlatilag minden tuning megengedett. Kattints a Japán Special lejátszás listánkra és éld át velünk az autósok mennyországának élményeit. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperiontól. Nos, most, hogy visszatértünk, talán még nem volt az életünkben. Volt már sok furcsaság, de igazi offroadozós autó szerintem még nem volt. Tehát, hogy ezek az épített offroad autók, ezek mindig is különlegességek voltak. Csabi, milyen elemekből áll össze a kocsi? Mert ha valami nem idevaló, akkor az ez. Kerék, hajtás, csővász. Alapvetően egy 1.8-as turbo benzines 4 hengeres ilyen Volkswagen koncernes motor van benne. Összkerékhajtás, ugye Ne bassz! Mit? Mondom, ne bassz! Hogy összkerék? Ja. A nélkülözhetetlen 5 fokozatú BMW váltó, ami ugye minden autóban benne van körülbelül. Gyakorlatilag mindenhol találkozhatsz vele. Akár drift, akár micsoda, egy 5 fokozatú, általában egy 530D Hány váltó. váltó nélküli régi BMW átbontókba? 50-50 a hajtás, aha, és ami nagyon érdekes, ott kérdeztem a tulajt, hogy miért van benne 2 kézifék, mondja, hogy hát kerekenként. Mert ugye a jobb oldali a jobb hátsót fogja, a bal oldali bal hátsót, mert szűk területeken úgy szoktak fordulni vele. Ja. Úgyhogy azért izgalmas jószág. Elképesztő rugóút, és a legnagyobb kedvencem kávé futómű. Igen, hogy a szelepsapkának a védelme mennyire komolyan meg van oldva, hogy ugye mennek vele gondolom mindenen is, meg mindenben is, és hogy ne szakadjon ki a szelepsapka, ezért le van védve. Tele jobbnál jobb ötletekkel. János, mit várunk? Körbeértek? Abszolút. Nem tudom, furcsa, mert ugye ez egy teljesen más szakágra épített autó, tehát ezzel mondjuk fel tudnánk menni itt egy falon, de ugye nem is a gumi már nem ide jósítja, meg ugye az a szolid hasmagasság is, tehát ugye a súlypontja nem éppen alacsonyan van. Nem tudom, mit várjunk tőle, ugye van egy pár kellemes időnk, szerintem azt nem fogja tudni megfutni. Tényleg egyébként gyerekkoromban most ez a fel tudnénk menni a falon, volt egy olyan kis elemes, ilyen kis buggy, ami így elindítottad, ment előre, és tudod, odaért a szekrényhez, felmászott rá, akkor hanyat esett, megint vissza a talpára, és ment tovább. Az jut így eszembe róla most, hogy ezt a mai fiatalok már nem értik. Akkor nem fordul, igen, de nézd meg, hogy az első kerék túlnyúlt, tehát hogy ezt tényleg fel tudna is, hogy a falhoz oda tudott kapatni. Igen. Nagyon durva. Szerencsére megy majd vele a tulaj is, 1 köröket fogunk menni, hogy ne öljük meg nagyon a kerekeit, és miután Csabi nyert 2 körön, ő dönti el, hogy ki kezdjen. Hát nem küldjük el először a tulajt, vagy először mi? Küldjük el a tulajt, és aki van kedve, beülhet mellé megnézni, mi a helyzet. Jó. Nézzétek meg. Akkor kezd a tulaj, aztán majd a fiúk is jönnek.
Ha létezik nem idevaló szörnyeteg, akkor ez biztosan az. Már az alap felajánlást sem teljesen értettük, hiszen ez egy off-road versenyekre való autó, de annyira izgalmasak voltak a paraméterek, hogy mi is kíváncsiak voltunk rá, hogy egy ilyennel vajon mit tudnánk menni. Alapvetően ez egy nagyon komolyan megépített csővázas terepjáró, amely kifejezetten versenycélokra épült. Pont ezért szuper merev, de mégis könnyű csőből építették, és igazából a kis tömeg érdekében esett a motorválasztás is a legendás 1.8T Audira. Természetesen ez kapott egy kisebb tuningot, így jelenleg 220 lóerőt és 450 Nm tud, mindezt egy 6-os kézi váltó felezővel adja le mind a 4 kerékre. Terepen gyors fordulékonyság miatt hátul külön van kerekenként kézifék, míg a mindent kirugózó futóműnél jelenleg nincsenek stabilizátorok, ezért a kaszni extrém módon billeg. A 3 utas Tomtec gátlók egyébként akár 400 mm úttal is rendelkeznek, vagyis a futómű tényleg sok mindenen átlép. De vajon min kell átlépnie Kakucson? Érdekesség, hogy ebből az autóból, ebből az 1550 kg szörnyetegből 2 létezik, a tulajdonos testvérének is van rögtön egy ugyanilyen. Menőn néz ki. Nagyon. Ilyen apokalipszis utáni autónak tűnik kicsit, nem? Igen. Igen, mindenen is átmegyünk. Mad Max, igen. Vétek vele aszfalton menni. Hát, az biztos. De még mielőtt valami disznóságon gondolkoznál. Én sose. White line matters. Hú, cserébe az időlőgép. is van. És a kasznidől az a vicces. Igen. Úgy megcsinálva, hogy jön. Rohadt jó. Ebben lehet tengeri betegnek lenni gyorsan. Ebben, mint állat. Gyorsan nem jön, de dől, mint... Azt figyeld. Visszasáll egyenesbe. De kár, hogy a Jani... Hoppá. De kár, hogy Jani ment, mi? Hogy örülsz most, mi? Nem, én sajnálom őt. De jobban vigyázok az ebédre. Mindenket lefúj a turbo. Szerintem ki akar szállni. Szerintem is. Most, hogy megtanulta a srác a pályát, most kiszáll. Segíts neki kiszállni, mert szerintem ezt az embert sose vesszük onnan ki. Tobi még kiállni belőle. Minden oké? Igen, de hogy ezzel így nem lehet gyorsan menni. Jó. Mert hogy dől a kaszni. De nagyon. Igen, láttuk. Oda rá tudsz lépni? Aha. Ja. Összecsatoljuk. Oké. Mi a terv? Hát akkor te menjél egyet, állj oda a rajthoz, és akkor egy kört menjél, jó? Figyelj már. Tudja, hogy merre kell menni? Aha, hát most mentünk 2 kört. Jó. Egyfolytában valamelyik kézével fogja a hátulját, hogy ne boruljon fel. Hogy ne boruljon fel? Hát így azzal fordítgatja. Aha. Hát hogy össze-vissza. Van is munka vele, tényleg. Nem egyébként felborulna? Így állsz benne a... Azért mondom, hogy ezzel így menni, ez így... Te se akarnád megpróbálni, Csabi? Hát még tudom meg. Én örülnék neki, legalább valamilyen kötök menne azért, mert erről szól a műsor. Mondjuk. Nem sem hozzá. Ez felbújtani lehet csak szerintem. Maga a kaszni dőlünk ilyen. Igen. Igen.
Ilyen sem nagyon volt, még hogy Csabi elkezdi forgatni. Szí. Ennyi egyet, azért legalább próbáld ki. Jó. Jani, te nem akarsz? Én nem. Öltözzél be Ismerem is. magamat, ezt fel fogom. Itt most csak egy kör volt, úgyhogy majd azt kérjük Te szépen. vagy az offroados. Hát de ez nem az. Látod, egy csávó van talpon a vidéken. Majd várjuk meg azért, hogy visszaérjek. Igen. Hogy ki Most van még talpon. talpon van, Ki igen. van talpon. Hátrafele van az egyes? Én nem tudom, ezt már meg se beszéltük. Ja, Ezeket jó, kérdezd. ez jó. Hát, hogy kérdezd meg, Menet hogy közben üljön be semmi melléd, és nem. akkor mondj. Isten Ja, nem, Isten. Igen, hát az itt a megszokás, az látszik, János, hogy a tulajhoz képest szegény Csabánk az még nem tudja a tempót felvenni. Igen. Teljesen furcsa szerkezet. Te azért ültél a jobb oldalon, mesélj egy kicsit a nézőknek. Hát néztem az aszfaltot magam mellett, akkor elkezdett billenni baszni, mintha fel akarnám borulni. Úgyis Csabi most nem feszegeti azt a határokat. Nyilván. De lényeg, hogy itt is mekkorát mozdul oldalirányba a kaszni, tehát hogy kidőlsz. A tulaj folyamatosan matekozott melyik oldali kéziféket húzza. Durva szerkezet. Mondjuk egyszer megnézném lassan az erdőben, amikor ez a ott teljes sem közegében mennek van. vele nagyon lassan. Ott sem Láttam mennek lassan? Egy ilyeneket láttam. Jó, nem úgy mennek, mint a side-by-side-osok, Aha. de hogy hát olyan helyeken átmész fel, ahova érő emberben nem megy gyalog sem. Az első kör ideje 1 perc 06,603. 8 másodpercet kapott a Csabi, az nem rossz. Hát de mondom, nem mersz vele úgy menni, Persze. akkor átborul a kastély. Persze. Vedd le nyugodtan a bukót. Melyik a gyorsabb? Nem az, hogy melyik a gyorsabb, te mennyit kaptál, azt képzeld el Barnától. Jó, hát Jó, de egyébként nagyon büszke vagyok rád, hogy egyáltalán bevállaltad. igen, azért mondom, hogy hát sejtem. Hát ez Mert most, János az, hogy beült a jobb egyre, ő azért gyorsan dobta ezt a projektet. igen. Én ezt csak felborítani tudom. Tehát Nagyon-nagyon-nagyon fura Barna ideje érzés. 58 másodperc volt, a tied igen. 1 perc 6. Úgyhogy nem sokat kaptál ezen az 1 kilométeren 8 másodpercet, de mentél, és ezen nagyon büszke vagyok. Mesélj egy kicsit, milyen volt oldalról simogatni az aszfaltot. Halvány gőzöm sincs, hogy milyen ez az autóval menni olyan szempontból, hogy tényleg csak próbálgattam, vagy kóstolgattam, de hogy annyira sokat dől a maga csőváz, hogy gőzöm sincs, hogy mennyit tapadna az autó, vagy mikor van, amikor az egész. Valószínűleg sokkal gyorsabban is lehetne menni. Hát ez Barna bebizonyította. Hát igen, így van. Tehát, hogy ez egyértelmű, ez nem is kétséges, de lövésem nincsen, hogy mennyivel, vagy hogyan, vagy micsoda, úgyhogy Azt láttam, hogy ugyanúgy, mint ő, az különböző kézifékeken rajta volt a kezed, ez egy ilyen safety megoldás? Vagy? igen, meg mondta, hogy az ív belsővel azért úgy fogjam a kanyarokba, úgyhogy szót fogadtam, és akkor inkább, akkor nem fordult eléggé, akkor mindig egy ív belsővel kicsit rá simítottam, és akkor olyan bejebb jött az eleje. Jött bármikor a kör folyamán olyan, hogy nekem le kéne mennem az aszfaltról, vagy először csak túl akartad élni? Nem, ezt most csak át akartam vészelni, az az igazság, úgyhogy nem. De ezzel gyorsan menni, az biztos, hogy egy egészen más műfaj. Érdemes lesz majd egyszer ezt kipróbálnunk olyan körülmények között is, meg olyan helyzetben, ahova ez való, mert azt mondja János, és bólogat a tulajban. Majd egyszer meglátogatjuk őket, és akkor beszíjazunk újra téged a jobb egybe, hadd röhögjek. Olyat már láttam meg, tehát a unokatestvérem ott dolgoztak kemény szinten.
Tehát láttam ilyet a saját közegében, félelmetes, hogy mi hol átmegy. Tehát, hogy így, de nagyon nem való. Megnézzük ezt élőben, de legalább már ilyen is volt a lap timingban, úgyhogy köszönjük Barnáéknak is, hogy hozták meg, köszönjük nektek is, hogy itt voltatok velünk. Jövő héten is lesz lap timing, addig is Insta, Facebook, YouTube, TikTok, találkozunk jövő héten is. Sziasztok! A következő adásban az SUV szerelmesek örülhetnek, hiszen kétféle csodálatos új SUV is lesz itt nálunk. Hát az új az egy kicsit túlzás. A Velar talán egy picit újabb, ami egy ilyen plug-in hibrid verzióban lesz itt a vendégünk a Range Rovertől, és lesz Csík Norbi segítségével egy Cayenne is, amely egy GTS verzió. Tartsatok a lap timingban. Modell és hobbi. A Modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a lap timing adásokról sem.